Sziasztok! Rikári vloggal jelentkezem, és olyan videóval jövök most, amilyet ritkán szoktam nektek mutatni, mert hogy ugye nem vagyok egy nagy focis csávó, és most itt egy stadionnál vagyunk, Nagyváradon, nevezetesen az FC Bihor, vagy Fecse Bihor, FC Bihor magyarul, a itteni foci csapatnak a stadionja található itt, és ezt így kívülről meg fogjuk nézni, meg egy kicsit be is lesünk így kintről, mert egy elég érdekes sztori, és akkor menjünk is, ezen az utcán végig fogunk menni. A legérdekesebb a kialakításában az, hogy ugye nagyobb a stadion, mint amekkora a telek, és így az utcára gyakorlatilag, ha megnézitek, itt jön az utca, egy ilyen széles kétsávos utca, mondjuk nincs rajta nagy forgalom, de ennek a széles kétsávos utcába kilóg a stadion, tehát nagyobb lett a létesítmény, mint maga a telek. Hát itt egy kicsit van is miatta útszűkület, itt látszik, hogy ebből az irányból van az elsőbbség, de hát nem nagyon van forgalom, tehát nem nagyon van kinek elsőbbséget adni. Szóval ez a stadion a Fecse Bihor foci csapatnak a stadionja, és egyébként jelenleg 18 000 férőhelyes, amiből 11 000 az ülőhely, és egy ilyen betonelemekből felépített építményről van szó. Ez a betonelemes építmény, nem látszik rajta, hogy csak 20 éves, de ez bizony 2004 és 2007 között építették. Korábban egy régi stadion volt, egy igen régi, egy 1924-es építésű, amibennek az érdekessége, hogy csak állóhelyek voltak benne. Közben én mutatom nektek, hogy lobog a román zászló, illetve Nagyvárad zászlaja. Ugye a trikolor a román zászló, és alatta ez a kék-vörös, ez Nagyváradnak a zászlaja, közepén gondolom, hogy Nagyvárad címere látható. Szóval 1924-ben épült az eredeti, hát nyilván az nem ilyen betonelemekből. Annak nagyobb volt a befogadó képessége, 22.500 fős volt, de volt benne bizony 30 000-es meccs is, tehát volt, hogy kicsit bezsúfolták, kitömték a stadion, de ne szaladjunk ennyire előre. Szóval az itteni bihari foci csapatnak a stadionja egyébként a 40-es évek végén bajnokok voltak, azóta nem, de ma is az első osztályban játszanak, és akkor megnézzük, hogy hol tudunk egy kicsit belesni. Hát kicsit ez a rendezetlen romániai szokott utcakép látható itt, de azért nem egy rossz hely. Nekem tetszett Nagyvárad, bár megmondom őszintén, hogy elég keveset láttam belőle. Egy kicsit nézzünk föl a lelátókra is, ugye a lelátók is nemzeti színekben, román nemzeti színekben pompáznak, körbe lehet ülni, ott pedig valamilyen edzést tartanak bent, ha már így van, akkor kicsit közelítsünk is rá. Szóval bent folyik az edzés, mi viszont itt kint videózgatunk, hogy ne parkoljanak ide, mert elszállítják az autót, ha valaki ide parkol. Szóval egy kicsit följebb is megyek, és közben mesélek arról, hát olyan nagyon nagy sztorikat nem tudok róla mesélni, de talán a legnevezetesebb meccs itt, annak idején a 80-as években, 84-ben volt egy Románia-Izrael mérkőzés, ami akkor nagyon nagy meccsnek számított, és végül 0-0 lett a végeredménye, és bizony azt olvastuk itt, hogy azon a mérkőzésen az akkori 22.500-as befogadó képesség ellenére 30 000-en voltak. Hát ugye az még az állóhelyes korszak volt, ugye akkor kicsit jobban összezsúfolódva elfértek az emberek, sok jó ember kis helyen is elfér, vagy sok kis ember jó helyen is, ezt mindenki döntse el maga, és tulajdonképpen itt most oldalt megint be tudunk majd egy kicsit lesni ezen a kapun. Nem erre van a főbejárat, ez egy ilyen hátsó dolog, és mi itt tulajdonképpen csak erre jártunk, mert erre mentünk a vasútállomás felé, és hát gondoltam, hogyha ez már ilyen ez a stadion, ilyen érdekes kialakítású, hogy így kilóg az utcára, akkor gondoltam, hogy egy kurta vlogot vegyünk fel róla. Ugye itt karban tartják, locsolják a füvet, hát ilyenkor a nagy kánikulában erre
erősen szükség van. És ha kicsit jobban megnézzük itt a dolgokat, azért annak ellenére, hogy ez föl volt újítva, át volt építve 20 évvel ezelőtt, eléggé ramaty állapotok uralkodnak, kicsit elhagyottnak tűnik az épület, de hát ugye ha közelebbről megnézzük, akkor látjuk, hogy ez bizony élettel van tele, tehát hogy zajlik most benne éppen az edzés, és mérkőzéseket is szoktak benne tartani. Szóval így állapota tekintetében nem egy sikertörténet ez a stadion, de hát van amúgy Nagyváradon több stadion is, és állítólag ezt le is akarják bontani, és itt a helyére egy parkot akarnak létesíteni. Hát most nem tudom, hogy ennek a csapatnak van-e másik stadionja, vagy majd máshol fognak edzeni és gyakorolni, vagy nekik is építenek-e újat. Erről nem találtunk információt. Minden esetre ez az elrendezés, ez a kialakítás, ez érdekes, és ezért szerettem volna nektek ezt bemutatni. Itt a másik oldalon még érdekesebb egyébként az utca, hát látjátok, hogy itt megvan a teljes szélességében az utca, és akkor ezek az oszlopok ugyanúgy ráépültek az utcára, de mivel itt a túloldalon ugye a szomszédos telek van, kerítés, ezért nem tudták kikerülni, nem tudja az utca kikerülni az oszlopsort, hanem itt be kell jönni, és itt bizony az autónak szlalomozni kell az oszlopok között. Látjátok is, hogy mutatja a kötelező haladási irányt, és itt kell bejönni, aztán majd az ember kitalálja, hogy hol fér el. Hát nyilván nagyobb autóval nem lehet itt közlekedni, csak személyautóval. No, hát ez itt a FC vagy Fecse Bihornak a stadionja, és tulajdonképpen ezt szerettem nektek volna megmutatni. Itt oldalt van egy másik pálya, azon is edzés zajlik. Ahhoz már ugye nem tartoznak lelátók. Egy kicsit nézzünk bele a graffitikbe is. Hát olyan komolyabb graffitit nem nagyon láttam. Ugye a csapat neve van fölírva, hogy Fecse Bihor. In Tara Ciorilor Orbu. Hát ezt nem tudom, hogy mit jelent, vagy remélem nem valami csúnyát, és nem fogja emiatt a YouTube letiltani ezt a videót. Itt valaki szerelmes is volt, tehát túl sok izgalom a graffitikben sincs itt. Egy művészi graffitit jó lett volna kifogni, de hát nem sikerült. Minden esetre ilyen apró kis érdekességet az útra kilógó stadiont szerettem volna nektek megmutatni. Én nagyon köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, remélem, hogy érdekes volt. Ha igen, akkor ennek mindenképpen adjatok hangot egy like formájában, vagy akár a komment szekcióban, ha kiegészítésetek van a történethez, ha tudtok valamit erről, amit én nem mondtam el, és érdekes, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben. Nagyon köszönöm, hogy megnéztétek. Rikári voltam Nagyváradról. La revedere, sziasztok, csüssz!